Ha ma is úgy érezted, hogy nem vagy elég jó anya, ha elfáradtál, ha elvesztetted a türelmed, ha bűntudattal fekszel le este, akkor hadd mondjam el neked ezt, nem vagy egyedül, és igenis jó anya vagy. Az, hogy aggódsz emiatt, már önmagában azt jelenti, hogy törődsz. Senki nem születik tökéletes anyának, de minden nap tanulsz, adsz, szeretsz. És néha épp az a szeretet, amit magadnak nem adsz meg, az, amit a gyereked minden nap érez tőled. Ne legyél olyan szigorú magaddal, mint ahogy sosem lennél más anyával. Nem attól vagy jó anya, hogy mindig mosolyogsz. Nem attól, hogy mindig rend van, vagy mindenki boldog körülötted, hanem attól, hogy ott vagy. Hogy felkelsz, hogy ölelsz, figyelsz, próbálkozol. Még akkor is, amikor úgy érzed, semmi sem sikerül. Az anyaság nem tökéletesség, az anyaság szeretet, és abból neked rengeteg van. Szóval, ha ma csak egy dolgot viszel magaddal, ez legyen az, elég vagy, úgy, ahogy vagy. A gyerekednek te vagy a világ, és ez nem véletlen. Ha kell egy hely, ahol megértés és erő vár, iratkozz fel, és legyünk itt egymásnak. Mert senkinek nem kell egyedül végigcsinálnia ezt az utat.